A fenntartható faipar gyakorlati példáját mutatja ez a kisfilm. Minél később, minél kevesebb fa hulladék égjen el, a kidobásra szánt faanyag nagy része hasznosítható legyen. Ez a célja a faipar szereplőinek. Az ágazati stratégia kidolgozásakor környezetkímélő megoldásokat tartottak szem előtt. A Falkó szombathelyi gyárában már gyakorlat az újrafelhasználás. Mi ezeket a hulladékokat, hulladékfaanyagokat tisztítjuk, és a tisztítás után forgácsot csinálunk belőle, és a forgácslabba föl tudjuk használni. Nyilván nem teljes mennyiségben, csak részben, tehát a normál faanyag mellett, de a célunk az, hogy ezt minél nagyobb mennyiségben tudjuk az elkövetkezendő időszakban felhasználni. A lerakókba kerülő fa nagy része újra felhasználható. A cél, hogy ez az anyag el se jusson a szeméttelepre, hanem a gyártókhoz kerülhessen. A fővárosi működésben ezt megnézték, és ők a lomtalanítások alkalmával 6-7 ezer tonna anyagot tudnának kinyerni, amit pillanatnyilag megy a lerakóra. Tehát ez egy hatalmas mennyiség, ez kizárólag bútorfa. Az Európai Unió környezetvédelmi és gazdaságpolitikájának kiemelt célja a körforgásos gazdasági modell megvalósítása, aminek fontos eleme az újrafelhasználás. Az Európai Unió szabályozása egyértelmű, a kiterjesztett gyártói felelősség, amely cégeket arra kötelezi, hogy az általuk elállított termék utáni felelősségük ne szűnjön meg az értékesítéssel, hanem gondoskodniuk kell arról, hogy ha az életciklusa végére ért ez a termék, akkor újra felhasználásra kerüljön. A Soproni Egyetem és a régió szakképző iskolái a tananyagfejlesztésben kiemelt figyelmet fordítanak a klímatudatosságra. Külföldi példákat tudunk behozni, hiszen rengeteg ilyen közös európai együttműködésben is részt vettünk, amelyekkel a hazai fenntarthatóság, faiparhoz kötődő hulladékgazdálkodás, szénlábnyom, szénmegkötés, klímahatásokat mind tudjuk kezelni, akár a képzésben, akár pedig a kormányzatok felé képviselve. Az együttműködő partnerek célja, hogy követhető gyakorlatot alakítsanak ki a fa hulladék újrahasznosítására. Mivel a fa meghatározó energiahordozó és jelentős a széndioxid megkötő tulajdonsága, a program klímavédelmi vonatkozása mértékadó lehet.